második részén is szerettem volna mondani. Indulhat az epizód, hihi. De a ruhát elfelejtettem megcsinálni nekik. Elfelejtettem megcsinálni, mert annyira meg akartam csinálni. Toka boka! Szóval azt vegyük már úgy, hogy ők csinálják meg maguknak, jó? Na, ja, tényleg elfelejtettem, hogy ezt meg kell nyomni. Bocsánat a köhögését, nagyon sajnálom, nem akartam. Remélem, hogy ez senkit nem zavart. Na, töltsd be. Jó, oké, mehetünk már is. És elkezdhetjük az epizódot. Remélem, hogy a Tokaboka nem tette tönkre a megjegyezt, mi az lementett a építménye, mert amit, vagy azt a házat, amit berendeztem. Hát ha nem, akkor a rendőrségre fognak visszamenni, na jó. Jaj, na most szerintem majdnem lehet a felvétel. Na jó, mindegy, csapó 1. Na most hogy gyertek, menjünk el a rendőrségre. Hú, de könnyen feladják, gyerek. Hú, tesó. Nem hiszem el, milyen jó vagyok. Csak akkor venném fel, amikor én harcolni. Mindegy amúgy. Tessék, vedd fel. Tegnap nem fogtam meg a sapkámat, most meg nem veszed fel. Ez már pofátlanság komolyan, Csonti 1. Csonti 2-től is. Misztikus oktopusz, élsz még? Igen, főnök. Most be voltak a sebeim. Nagyon jó. Oké. Srácok, ti halljátok ezt a hangot? Nem, mit? Mindegy, menjünk. Bocsánat, ezt neki kell mondani. Mindegy, menjünk. Meg kell csinálnunk a ruhánkat. Hát, most Nikolás, összekevertem Adzobnak a sorozatából egy karaktert. Na. Most meg azt nem tudom, ne kérdezzétek, hogy miért ezt a házat rendeztem be, ezt találtam ki a legjobbnak. Megcsináltam a második emeletét, de azt már ebben az epizódban nem fogjuk szerintem használni részbe. Ez a hanyadik rész? Ja, a második. Jó, oké, megmaradtak a dolgok, amiket leraktam, akkor nagyon jó. Pillanat. Gyertek már, gyertek, jövünk. És... Na, megjöttünk. Mindenki itt van. Noémi nincs itt. Noémi hol van? Szerintem lemaradt. Tényleg, ő még ott kicsit nézelődött, mint mi elindultunk. Megjöttem, bocsi. Jó, gyertek, elsőnek a rendőrök mennek be. Nézik, hogy nincs se baj. Jó, azok a gépek az övéik lesznek. Na, akkor mi csak legyünk itt. Egyelőre. Már ruhátok szerintem megvan mégis. Most kiderül, úgyis jövünk be. Várjál, srácok, kérlek egy kicsit. Megjöttünk fölni. Azt hiszem, mondhatom ezt ennek. Rendben van, akkor ki is adom mindannyiatoknak a ruháját. Egy ruha neked. Egy ruha neked. Ez tök jó ruha. Egy ruha neked. És egy ruha neked. Azaz. Na, rendben van, mindenki leülhet a gépéhez. Enyém ez. Jó, enyém ez. Szeretem az ilyen retro gépeket.
Mi kell nekünk? Google. Jó. Nekem meg... hol van a másolat? Melyik másolat kell, főnök? Ez nem vannak a izé dolgok. Jaj. Na jól van. Fotókat már levettük rólatok. Itt vannak. Ja, mi a baj? Ja, kamu volt. Elnök úr. Oké, semmi. Bocsi. Elnök úr. Igen. Akarok mondani magának valamit. Emlékszik arra a Dr. Daniel, aki csak tévében láttunk? Igen, mi van vele? Mi most is keressük. Szerintem ő áll a dolgok mögött. Most komolyan? Jó, főleg mi elmegyünk egy kicsit kutatni, de nem pont oda akarunk. Hogy majd meglátjuk, hova megyünk. Csak a fiúk. Akkor én enyém ez a gép. Oké, enyém ez a gép. Én meg dolgozok melletted. Oké. Let's go! Hát elég bátrak a fiúk, de kiderül, hogy fogják-e szeretni ezt a munkát. Ők találták ki maguknak, nem? Hát, ha bármi rossz történik velük, akkor az nagyon jó lesz. Ironikusan értettem, ha valaki gondolná, valaki azt gondolná, hogy igaziból értettem. Na és... mi ez? Az meg nekem nincsen meg. Amúgy írjátok meg kommentben, hogy szerezzem meg, mert ha szeretnétek, akkor simán meg szerzem szerintem nektek, most nem biztos, de látok, hogy magam ugye a testi szeretett a karakterjét. Hát, nem amúgy, de annyit elmondok nektek, hogy majd egy időben újra fogjuk látni őket, jó? Nem mondom el mikor, de azt garantálom, hogy fogjuk őket látni újra. És oda akartak végül menni, most körbejárták a falut mi azt mondtam, hogy falut? A várost körbejárták az egész várost a új rendőrkocsijukkal. Na, meg is jött a két srác. Jó, gyere. Gyere. Főnök. Hol vagy, főnök? Megjöttem. Misztikus oktopusz. Hey, van térés. Menj be. Ha! Dr. Daniel! Ha? Támadj! Azonnal hívjuk az erősítést. Sok sikert. Megjöttünk. Lányok, ti maradjatok ott. És őrizzétek a helyet. Megnézzük a kapuhoz. Itt a férfiak kellenek csak harcolni most. Jó, gyere, menjünk őrizni a kaput. Végülis ez egész csajos dolog. Nem mondja senki. Akkor a rossz véget választották. Ennek a harcnak most lesz vége. Komolyan mondom. Ezt nem hiszem el. Menjél már arrébb. Ezt nem hiszem el, hogy ilyen dolgot csináltál. Én!
Nem lett jó, gyerek. Oh, belőletek is szörnyesz, nem? Pontosan így. Oh. Csak tudjátok, hogy a szörnyünk erősebb. Oh, tesóm! Lányok, lányok, lányok! Lányok! Igen? Megvan a doktor Daniel áll minden mögött, és a szörny elkapta a rendőrséget, szóval most teli erőből, teli gázból, teli gyorsaságból fogjuk most őket megmenteni. És ahol mi az visszamenni, majd megmentjük őket. Jól van, menjünk. Nézzük, mi történik. Jaj. Meg fogtok halni, és szörnyek lesztek. Csak úgy, mint én. Csak úgy, mint oktopusz. Tessék. Tessék. Ja, semmi. Jobb is azonnal befejezném a nálad a dolgozást. Azt inkább ne csináljuk, jó? De nem tudom. Ki volt? Én nem tudom fölnek. De elengedlek. Hey, mi ez? Ki adja ki ezt a hangot? Most azonnal szóljon ide. Ha van itt valaki, elkapom. De az biztos, hogy rossz... De az biztos, hogy rossz külön... Mit akarok mondani? Az biztos, hogy annak rossz vége lesz, viszont ha a kezem kezé kerül, akkor halott ember. Akkor halott vagy. Ezt a Pocket Playtime-ból tanultam meg a doktortól. Köszönöm a figyelmet erre. Nem hiszem el, elszaladtak. Hittem, hogy itt vannak még, és ők adták ki. Ebből el kell viselnem, nem minden csoda szép, és nem minden a téd. Mit mondtál nekem? Most komolyan nem kiabáltál? Itt hagyjalak? Hogy megöljelek? Oké, bocsánat. Gyerek! Nekünk bejött ez a dolog. Nekünk be! Elloptuk mindegyiket. Minden rendőrt kivéve a tinédzsereket. Főnök. Mi van? Majd elkapjuk őket, jó? A viszonylag most nehezen stresszelj. Nézegeld magad ezen, mert azzal csak rosszabbodni fog a helyzet, az biztos. Már erre kéne egy arc. Várjál, keresek egy ilyen arcot. Oké. Nem baj, majd akkor legközelebb elkapom. Nézzük, hogy merre mennek most a tinik. Vagy a tinédzserek. Magyarul a csapat. Amúgy bevallok, egy karakter
karakter vissza fog térni most. És látni is fogjátok. A kedvencemet van abban a sorozatban. Szinte a kedvencemet. És amúgy a diákok nem erre jöttek, szóval valaki más jött ide. Ó, várjál, szerintem tudom ki. Hey, mágia! Te mit keresel? Te mit keresel? Várjál. Hey, mágia! Hey, te mit keresel itt, kölyök? Neked semmi keresni valót sincs itt. Az én új kínzó iskolámba. Azért jöttem, mágia, maga uram, felségem, hogy segíts és csatlakozz hozzám. Mit akarsz tőlem már megint, kölyök? Rég is azzal jöttél, hogy jaj, segíts már nekem, jaj, segíts már! Miért? Oké, nem kell ennyire ideges lenni. Csak azt akarom, hogy a szörnyedet hozd el hozzá. Jó, gyere velem most azonnal akkor, kölyök. Elmegyünk az erdőbe, elmegyünk itt a közeli erdőbe, ahol régen voltak a tündérek, most elmentek. Jelenleg. Végre egy másik erdőt keresnek. Már túl haragos volt ez az erdő. Hú, de jó pillanatom volt, mikor elmentek már. Most már újra lehet nekem erőm. Újra minden. Újra minden visszatérhet normálba. Most rakom ki a karaktereket, várj, bocsi. Most már megyünk, Mr. Mágia. Hívjál nyugodtan a sötét Hívjál nyugodtan a sötétnek. Most mágiának. Mágia most hova? Jó van, katonák, vigyétek el ezt a kettő balféket, aki megzavart az erdőt. Igenis. Bocsánat. Menjetek innen most. Mi a baj, főnök? Egy barátunknak segítség kell. És segíteni fogunk neki. Csak mert felajánlotta az egész... Csak azért, mert felajánlotta, hogy én legyek ennek a főnöke. Igen, főnök. Ja, add ide ezt a szívet. És gyere, menjünk a szörnyen. Hallod, de amúgy mágia. Mi van? Nem hiszem, hogy nem bírod befogni a pofádat ezzel az egész uton. Komolyan mondom, Dániel. Mindegy, azt fogjuk meg. Nem vagyok a rangosabb nálad. Ez egy kicsit rosszul esett. Fogd már be! Amúgy mit akartál mondani? Mondjad, mit akartál? De nem fognak harcolni a szörnyek egymással? Ha fognak harcolni, akkor hú, tesó! Úgy kiszállok ebből a hülyeségbe, hogy csak na! Akkor megcsinálom a szörnyemet, hogy ne bántson senkit, vagy téged meg a szörnyet. Mégis barátok lesznek szerintem simán. Nincsen semmi problémájuk. Na gyere, mágia. Mélyünk ide mágia. Uram, felségem. Ó, csak segíteni barátom. Ó, csak ennek a nyomorultnak muszáj segíteni, mert nem tudja magának csinálni a bizniszét. Ez rosszul esett nagyon amúgy. Jó, ismerkedjetek meg. Ezt teszed, jó, ismerkedjetek meg gyorsan, tudjuk most már le. Hello. De
tudom, menő vagy. Gyere, szórakozunk az erdőbe. Őig megkísérni szokott. Ó, azt imádom csinálni. Kemény vagy, Polip. Oktobusz a nevem. Te kemény vagy, Polip. Oktobusz a nevem. Azért mondtam így, mert szerintem a másik név beszélt véletlenül a Oktobusz hangján beszéltem. Oké. Rendben van. Köszönöm a fogadást. Szólják! Jövünk, soha nem engedjitek, hogy jól érezzük magunkat. Maradjatok is már itt. És vigyázzatok rájuk. Megbeszéljük azokat a dolgokat, amik fognak következni. Na. Hagyjuk már a kezébe. Csápjába. Jó, oké, mindegy. Ezt a dolgot még használjuk? Nem tudom. De jól néz ki. Na jó. Nem. Gyere, menjünk. Ezt hogy csinálja a fején amúgy? A régi karakterünk Viki? Nem. Kop. Kiej, menj innen. Felvehetném az elköszönést? Jaj, gyere. Te vagy David, ha jól tudom. Jó, srácok, remélem tetszett a második rész. Holnap jövök a harmadikkal. Holnap után a negyedikkel, gondolom, azután a ötödikkel. Ha jól, szerintem, ha jól számolom, akkor szombatra ennek a sorozatnak is lőttek. Na jó, ciao.